Sziasztok, köszöntök mindenkit a Horror Tékában, én Damina Dávid vagyok. Ez pedig itt a 2023. januári, vagyis az ez évben a legelső beszerzések videóm. Tartsatok velem! A legelső dolog, amit megmutatok, az egy Lego Star Wars készlet, amit az öcsémtől kaptam születésnapomra. És ez a 75347-es sorszámú TIE Bomber, vagyis TIE Bombázó a Jedi Visszatér című filmből. Ugye annak most van a 40. évfordulója, és abban az alkalomból hozta ki a Lego ezt a készletet. Ez most egy friss megjelenés, 2023. januárjában adták ki. Úgyhogy ez volna a Star Wars TIE Bomber készlet, még egyelőre nincs kibontva. Majd hamarosan kibontom, összerakom, és lesz majd róla egy külön videó a csatornámon. Aztán most pedig térjünk be a horrorfilmekre. Legelőször is a Halloween Ends, a Halloween véget ér 2022-ből. Ez egy angol kiadás, kartontokkal, két lemezes. Az első lemez az 4K UHD lemezen a film, illetve azt hiszem, hogy talán azon is vannak extrák. A második lemez pedig a sima Blu-ray lemez, azon is ugye rajta van a film, valamint extrák. Magyar vonatkozás az nincs rajta. Angol hanggal lehet megnézni a filmet, illetve van hozzá angol felirat. És ez ugye továbbra is nincs 4K TV-n, illetve 4K lejátszom, úgyhogy a sima Blu-ray lemezt néztem meg. Extraként kapunk kimaradt jeleneteket, bővített jeleneteket, audio kommentárt, valamint egy rakás kisfilmet, amiben ugye megszólalnak a filmnek az alkotói, szereplői, beszélnek a filmnek a készítéséről, láthatunk forgatási felvételeket, meg ilyesmit. És akkor ez a kiadás, ez angol kiadás, ugye ahogy mondtam, január közepén jelent meg, és az angol Amazontól rendeltem elő. És magáról a filmről pedig csináltam egy külön videót, úgyhogy azt megtaláljátok YouTube csatornámon, hogyha érdekel titeket a véleményem. A Halloween Ends-ről, ugyebár ez már a 13. Halloween film, úgyhogy Halloween Ends 4K kiadás. Aztán a következő, az a Mardi Gras Massacre, az AT&T-nek a kiadája, szintén Angliából, és ezt szintén az angol Amazontól rendeltem elő. Kartontokkal, kétféle borító, a maga a kartontok az eléggé ilyen csillogós. A másik borító az ugyanaz egyébként, mint ami a kartontokon rajta van. Annyi a különbség, hogy ez nem csillog, illetve azon talán picit jobban mutatják a mesztelenkedést. A kartontokon egy picit, mint a 95 cenzúrázva. És hát akkor persze egy Blu-ray lemezről van szó. Annyi van benne, azon rajta van ugyebár a film, valamint extrák, és akkor itt is eredeti angol hangot kapunk, valamint angol feliratot. Extraként pedig kisfilmek vannak, interjúk, valamint a filmnek az előzetese. Ez a kiadás eredetileg már tavaly megjelent volna, talán ilyen jó fél évvel ezelőttre volt legelőször bejelentve. Csak aztán valamiért nem jelent meg, eltolták egy pár hónappal, és aztán megint csúsztatták, majd végül eltűnt a kínálatból, és törölték is nekem a legelső előrendelésemet, az Amazonnál törölték azt a rendelést, és aztán egyszer csak újra felbukkant a kínálatban, újra elő lehetett rendelni, és végül most január legelején jelent meg, azt hiszem, hogy másodikán, tehát szinte rögtön ugye az első napokban. Úgyhogy nem tudom, hogy nem néztem ennek után, tehát nem tudom, hogy miért tolták el a megjelenést, hogy mi volt a probléma, de a lényeg, hogy végül csak megjelent. Korábban ezt a filmet nem láttam, úgyhogy most erről a lemezről láttam először. Ez a film rajta van a brit videónesti listán, és vannak, akik slashernek mondják, én nem feltétlenül mondanám annak. Kicsit a Bloodfeast-re emlékeztetett, mert hasonló a sztoria, és az helyzet, hogy összesen három gyilkosság történik benne, és azok is teljes mértékben egyformák. Tehát lényegében ugyanazt látjuk újra, meg újra, meg újra. Teljesen repetitív a dolog, picit talán unalmas is, viszont kellően brutális a film, kellően kegyetlen a film, és rengeteg a mesztelenkedés benne, mutogatnak mindenfélét. Úgyhogy ez volna a Mardi Gras Massacre. Ja, igen. A cím ugye Mardi Gras. Mardi Gras előtt játszódik az azt megelőző néhány hétben, és akkor történnek a gyilkosságok, és amikor már végre eljutunk ahhoz a naphoz, amikor a Mardi Gras van, pont aznap nem történik egyetlen gyilkosság sem. Úgyhogy a cím az egy kicsit fura. Na de, lépjünk tovább. A következő film, ez a Steel of Echoes második rész, The Homecoming alcímmel.
vagyis a hetedik érzék második része, Harc a démonokkal a magyar alcím. Ez egy német kiadás, egy lemez és kétféle borítóval. A másik borító az ugyanaz igazából, mint a külső, annyi a különbség, hogy rajta van a korhatár besoroló logó ott a sarokban. Tehát német kiadás, amit a német Amazontól rendeltem, és angol-angol lehet megnézni a filmet, van hozzá német szinkron, illetve kapunk extrákat is, az előzetest, audio kommentárt, kimaradt jeleneteket, kisfilmet. És ezt a filmet én legelőször 15 évvel ezelőtt láttam, 2008-nak a legelején. Ez volt a második film, amiről cikket írtam a Fangoria magazin 20. számára. Ugye az első film az a Páskitérő második része volt, és aztán erről írtam a második cikkemet. A Fangoria 20. számába. Akkoriban így első nézésre ez a film annyira nem nyűgözött le. Az első rész, ugye Kevin Baconnel, szerintem egy nagyon jó kísérletfilm, az nekem tényleg nagyon tetszik. És aztán ahhoz képest ez a második rész valamilyen szinten csalódás volt nekem annak idején, mert szerintem jóval gyengébb. De persze ugye minden szériát szeretnék összegyűjteni teljes egészében, úgyhogy persze be akartam szerezni ezt a folytatást. És hát a német Blu-ray-re esett a választásom. Németországon kívül azt hiszem, hogy talán egyetlen másik országban jelent meg csak ez a film Blu-ray-em. A képminőség egyébként egész jó, úgyhogy magával a kiadással nincsen gond egyáltalán. És hát így második nézésre valamilyen szinten azért talán jobban tetszett a film. Ugye Rob Lowe a főszereplő, valamint benne van még Tatjana Maslany az Orphan Black sorozatból. Egy picit hozzákötik a sztorit az első részhez, de egyébként egy teljesen új történetet kapunk. Úgyhogy ez volna a Steel of Echoes második része. Egyébként, hogyha láttátok a legelső élő bejelentkezésemet YouTube csatornámon, akkor abban a videóban élőben bontottam ki ezt a filmet, ezt a csomagot. Aztán a következő négy Blu-ray, amit mutatok, az pedig a 2022. decemberi Horror Pack csomagban volt benne, amiről szintén volt egy kibontós videó csatornámon. A legelső az a 13 Slaves Till Xmas, vagy 13 Slaves Till Christmas, egy karácsonyi horror antológia. Egy lemez, amerikai kiadás, régió független, tehát bármilyen lejátszón lejátszható. És ez volt a decemberi csomagban a Horror Pack limitált kiadás, 78-as sorszámmal. Magát a Blu-ray-t, egyébként ezt a filmet a Scream Team Releasing adta ki. Ugye ők egy másik borítóval kiadták ezt a filmet, és aztán ez a másik borítós verzió, ez a fajta borítós verzió, pedig ugye a Horror Packen keresztül exkluzív kiadás. Hát ezt a filmet én be akartam szerezni egyébként, úgyhogy ez engem nagyon is érdekelt, és egy 13 szegmensből álló karácsonyi antológiára van szó, eléggé változatos, van benne mindenféle történet, tehát például ilyen zombi rénszarvastól kezdve, egy gyilkos Mikuláson át tényleg akad mindenféle, és a kerettörténet az az, hogy van egy ilyen kocsmafélesség, ahol belül egy bár ember, elkezdenek iszogatni karácsonykor, és aztán ők mesélik el mindenféle sztorikat is, akkor így kapjuk meg a szegmenseket. Egész jó volt az szerintem, persze egy ilyen kisköltségvetésű indie film, ugye az azért eléggé látszik rajta, de egy egész normális kis karácsonyi horror antológia szerintem teljesen jó volt. Így visszagondolva szerintem nem volt benne olyan szegmens, ami ne tetszett volna, úgyhogy összességében tényleg nem volt rossz. Aztán a következő az a Gremlins vagy Szörnyecskék gyűjtemény, amerikai kiadás, két lemezes, és ez is régió független. Ugye az első lemez az a Szörnyecskék című film 84-ből, Joe Dante rendezte, a második lemez pedig a második része, a The New Patch, az új falka alcíme, amit szintén Dante rendezett, és extrákat itt a borítón hátul nem ír, úgyhogy most egy hirtelenében nem emlékszem, hogy volt-e, de szerintem biztos volt, hogy legalább egy minimális extra mindkét lemezen, de nem néztem meg őket, hogyha volt is rajtuk. Ezeket a filmeket én gyerekként nagyon szerettem, akkoriban nagyon sokszor láttam, úgyhogy érdekes volt őket újra nézni, most így felnőtt fejjel. Ugye az első rész az egy ilyen szörnyes, karácsonykor játszódó horror vígjáték, egy egész normális darab szerintem. A második rész az már nem karácsonykor játszódik, és a kisvárosban ott átmennek a nagyvárosba, tehát változik a helyszín is. Picit talán több fantáziát vittek bele szörnyek szempontjából, viszont sokkal idétlenebb és gyerekesebb, mint az első rész. És emiatt jóval kevésbé tetszik. Főleg így felnőtt fejjel ez a gyerekes idétlen humor már nem annyira jön be. Úgyhogy az első rész az szerintem határozottan egy jobb film. És kíváncsi vagyok, hogy mit kezdenek ezzel a szériával, mert ugye elvileg lesz harmadik rész, meg még talán valami animációs sorozat is, vagy valami.
Úgyhogy ilyen kíváncsi vagyok, hogy mit fogunk még kapni a jövőben Gremlins szériában. Aztán a következő, az a The Lodge 2019-ből, magyar címe Téli menedék. Egy Blu-ray lemez, ez is amerikai kiadás, és ez A-régiós, úgyhogy vagy A-régiós, vagy régió független lehet, szóval van szükség a megtekintéséhez. És ez egy karácsonykor játszódó horrorfilm, amit korábban is láttam, és jó volt újra nézni egyébként ezt a filmet. Ez egy eléggé brutális darab, inkább történet szempontjából, mert nem feltétlenül van benne gore meg ilyesmi, de a történet az eléggé durva és hatásos, tehát azért úgy ez az emberrel, a nézővel marad, még ugye megtekintés után is egy darabig szerintem. Főszereplők között ott van Richard Armitage, aki ugye a Hobbit trilógiában volt, illetve benne van még Alicia Silverstone, aki ugye bár a Batman és Robinban volt többek között. Ez egy egész jó film szerintem, bár valamilyen szinten talán lassú lefolyású szerint. Nagyon lassú lefolyású, úgyhogy lehet, hogy egy picit talán lehetett volna rajta rövidíteni, mert szerintem érzelik rajta, hogy lassú, de attól még egy egész jó, és mondom, egy durva darab. Ja, és hát extrák azt hiszem, hogy nincsenek rajta. És egyébként ez egy Hammer film. Aztán a következő, a negyedik Blu-ray a decemberi Horror Pack csomagból, az pedig a Dr. Sleep, Álom Doktor, amerikai kiadás. Kettő darab Blu-ray lemez, régió független. Az első lemezen megkapjuk a filmnek a mozi változatát, ami 152 perces, és kapunk hozzá extrákat is, kisfilmeket. Aztán a második lemez az pedig a filmnek a rendezői változata, ami 180 perces, tehát 28 perccel hosszabb, és azon a lemezen már nincsenek extrák. Én most csak a bővített verziót néztem, mert ugye fölöslegesnek tartottam, hogy mindkét verziót megnézzem, és ugye ez a film, ez a Shining vagy Ragyogás című filmnek, ugye az 1980-as Ragyogásnak a folytatása, illetve ugye bár Stephen King ugye Ragyogás című regényének ugye készült az Álom Doktor regény folytatás, és ugye annak is ugye az adaptációjáról van szó, ami egyszerre ugye adaptáció és egyszerre folytatása a korábbi filmnek is, tehát ugye úgy lett megcsinálva, hogy hozzáéleszkedjen a 80-as Ragyogás című filmhez, és éppen emiatt ugye vannak változtatások azért a film a könyvhöz képest. Nagyon jó a film szerintem, Mike Flanagan rendezte ugye, tehát egy nagyon jó adaptációról van szó, csak így tényleg kicsit furcsa ugye a könyvhöz képest, hogy én olvastam a könyvet és az nagyon tetszett, hogy épp amiatt egy picit furcsa, hogy eléggé más, főleg a filmnek a második fele, mint a könyv, de attól még igazából egy nagyon is jó film lett. Úgyhogy a rendezői változatot azt nagyon tudom ajánlani egyébként. Persze ez nem egy olyan film, mint a Ragyogás, mert másabb a sztori is, de ugye mégis normális folytatásról van szó. Úgyhogy a Dr. Sleep ez nagyon tetszett. Úgyhogy ez volna a 2022. decemberi Horror Pack csomag, és ez volna a 2023. januári beszerzések. Egy doboz Lego, valamint ezek a Blu-ray-ek. Ha tetszett ez a videó, akkor kattintsatok a tetszikre, iratkozzatok fel a csatornámra, továbbá követhettek Facebookon, Twitteren és Instagramon. Minden linket megtaláltok a videó alatti leírásban. Hogyha szeretnétek valamit kérdezni, hogyha megírnátok a véleményeteket, például hogyha írnátok ezekről a filmekről, akkor ezt a videó alatt hozzászólásban tehetitek meg, vagy a Facebook csoportomban. Köszönöm, hogy velem tartottatok, sziasztok!